A brit fehér nép veszedelmes egyfajta. Le kell vadászni őket, mint egy őzet. De ha magad alá gyűrted, olyan engedelmes lesz, mint egy hetéra. Nem érdekel más, csak a nők. Miért? Mi van még? Talán az ételek. Te nem szereted a nőket? Dehogy nem. Meg is házasodtam. Nőm neve Niobe. Értem. A centúriók házasodhatnak? Kivételes felmentést kaptam. Kivételes felmentést? Képzelem, milyen jó kis nő lehet. Az bizony. Régóta nem láttad már, igaz? 7 teljes éve és 140 napja. Hát. Rád férne a szerencse. Én egyszerűbb dolgokra vágyom. Ellenséget ölni, elvenni az aranyukat és az asszonyaikat. Ennyi elég. Minek kössem le magam egyhez? Hová lenne az izgalom, a gyönyör? Mikor tettél úgy magadévá nőt, hogy nem sírt vagy nem várt fizetséget? Te vagy őrségben, ébredsz fel, ha a hold a zenitre ér. Rendben van, uram.